Na, itt is vagyok. Pillanat, csak egy túról így gyorsan bemajszolok. Közben indítom a játékot. Na, fiúk, lányok. A játék magyar felirattal van, úgyhogy magyarázni nem fogok. Illetve... Igen, már hallhatod. Mindjárt. Hát nem volt. Lacika 1221 bekövetett. Üdv a manók között. Lacika, köszi a követés. Pillanat. Na, már kezdjük is. Szomszéd Studio 69 bekövetett. The chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven, but instead they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads, the darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation. Came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness, and prevailed. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the Darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. We are few now, and our warnings have been ignored for too long. For I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. Igen, hát a teremtő legyen velünk. Na! Pillanat, kicsit lejjebb veszem a hangot, mert túl hangos volt. Neked a gyűrűk ura? Lacika! Valószínű, hogy egymástól merítenek, ugye? Na nézzük, akkor először is. Azon gondolkozom,
Hát maradjon az alapsztori, én nekem az bejön. Jó, legyen harcos. És itt nemes ember vagy, legyen águs, vagy legyen... Trónok harca jut eszedbe? Igen, hasonlóan véres. Na várjatok. Várjatok, mert annyira nem egyszerű a sztori. Tehát. Látjátok itt, tehát hogyha elfel vagy, akkor van kétfajta háttérsztori. Ha emberrel vagy, akkor alapvetően csak 2. És hogyha törpével vagy, akkor ugye marad a másik 2, ahogy nézem. Ja. Szóval maradjunk az embernél. Hogy mennyit játszottál ezzel a játékkal? Hát amikor kijött, akkor én is sokat. De rég volt. Nagyon jó. Nekem ez így tökéletesen megfelel, ez az alapkarakter. És akkor mire gyúrjunk? Mit akarok én ebből csinálni? Hát egy olyan karaktert, ami egy kicsit tud varázsolni is. Egy kicsit dörzsölt is. Így. Így jó lesz. Na, és akkor nézzük, hogy mire lehet. Harci gyakorlat. Aha, az... Vagy... a befolyásolás is jó, várjatok. Lopás, csapdakészítés, túlélés, gyógynövénytan, méregkeverés, harci taktikák. Na, azt el kell mondani, hogy ez a játék sem 2 perces tehát. Ez a játék sem 2 perces, pajzsal sújtás, oké. És látjátok, átlagos nehézségi szinten fogunk játszani, fogalmam sincsen, hogy fog menni. Nagyon jó, úgyhogy szorítsatok. Azért hoztam, tehát azért vettem elő ezt a játékot pont ma, mert eléggé izgalmas. For generations, your family, the Kuzlans, has stewarded the lands of Highever, earning the loyalty of your people with justice and temperance. When your country was occupied by the Orlesian Empire, your father and grandfather served the embattled kings of your land. Today, your elder brother takes up House Kuzlan's banner in service to the crown, not against the men of Orlais, but against the bestial darkspawn rising in the south. I trust then that your troops will be here shortly. I expect they will start arriving tonight, and we can march tomorrow. I apologize for the delay, my lord. This is entirely my fault. No. The appearance of the Darkspawn in the south has us all scrambling, doesn't it? I only received the call from the king a few days ago myself. I'll send my eldest off with my men. You and I will ride tomorrow just like the old days. True. But we both had less grey in our hair then. And we fought Orlesians, not monsters. At least the smell will be the same. I'm sorry, Pup, I didn't see you there. Hal, you remember my son? I see he's grown into a fine young man. Pleased to see you again, lad. Na, pillanat. Eltüntetem ezt is, és eltüntetem a manót is. Így. Ehhez a játékhoz szerintem egyik sem kell. Na nézzük. Felteszem, nem csak ezért kérettél ide. Since your brother is leading our forces south and I'm going with the Owl, I'm leaving you in charge of the castle. Only a token force is remaining here, and you must keep peace in the region. You know what they say about mice when the cat is away, yes? There's also someone you must meet. Please, show Duncan in.
Kis cica, szerintem nem nagyon, de mindjárt megnézem. It is an honor to be a guest within your hall, Tyrion. Itt van a mesélünk, Your lordship, Duncan. you didn't mention that a Grey Warden would be present. Duncan arrived just recently. Mindjárt megnézem. Is there a problem? Of course not. But a guest of this stature demands certain protocol. I am at a disadvantage. We rarely have the pleasure of seeing one in person, that's true. Pup, Brother Aldous taught you who the Grey Wardens are, I hope. They are the heroes of legend, who ended the Blights and saved us all. Duncan is looking for recruits before joining us and his fellow wardens in the south. I believe he's got his eye on Sir Gilmore. If I might be so bold, I would suggest that your son is also an excellent candidate. Honor though that might be, this is one of my sons we're talking about. I have not so many children that I'll gladly see them all off to battle. Unless you intend to invoke the right of conscription. Have no fear. While we need as many good recruits as we can find, I've no intention of forcing the issue. Pup, can you ensure that Duncan's requests are seen to while I'm gone? In the meantime, find Fergus, and tell him to lead the troops to Ostagar ahead of me. Tehát Fergust kell megkeresni, és megmondani neki, hogy menjen előre a csapatokkal Ostagárba. Oké. Upstairs in his chambers, no doubt. Emeleti Spending some lakosztályban. last moments with his wife and my Tehát grandson. akkor Be oda a good kell lad felmenni. and do as I've asked. We'll talk soon. Na. Nézzük, hogy tudok állítani azon a feliraton. Sajnos nem. Nagyon szeretnék, de nem tudok. Sajnos nem tudok, ne haragudjatok. Max felolvasom, hogyha úgy alakul. Oké, na nézzük. Hú, az irányítás az... Attól elszoktam. VASD? Ó, működik a VASD, nagyon jó. Akkor már csak arra vagyok kíváncsi, hogy... Csak nem erre kell jönni. Jó kis nosztalgia game, igen. Nem emlékszem az irányításra, de ne törődjetek vele. Megoldom. Na szóval nem erre. Hogy tudok fölmenni? Aha, az nem itt van. Keressük meg a... Ez zárva. Good evening, my lord. Az. Good evening. Jó, itt nagyon sokat fogok futkározni körbe-körbe, mert... Good evening, my lord. Meg kell keresnem a... Arra nem. Az zárva. Igazából sok lehetőség nem maradt. Mindenképpen szerettem volna ezt a játékot megmutatni nektek, mert én végtelenül szeretem. Oké. Ez nem az a hely. Igazából... Akkor sok nem maradt hátra, megyünk erre. There you are. Meg vagyok. Your mother told me the Terran had summoned you, so I didn't want to interrupt. Na szóval, hát itt vagy. Anyád azt mondta, hogy te hivatott, ezért nem akartalak félbeszakítani. Miért keresel? I fear your hound has the kitchens in uproar once again. Attól tartok, a kutyád megint felforgatta a konyhát. Na, azzal fenyegetőzik, hogy elmegy. No matter how the maids Már try megint to keep bejutott a him out, kutya he always finds a way in. kamrába? You know these Mabari hounds. They listen only to their master. Anyone else risks having an arm bitten off. Csak a gazdájukra... mi? Tudod, milyenek ezek a mabarik? Csak a gazdájukra hallgatnak, ha idegen megy oda hozzájuk, talán a karját is leharapják.
That would be wise, before Nan tears down the walls. You're quite lucky to have your own Mabari warhound, you know. Smart enough not to talk, my father used to say. Of course, that means he's easily bored. Nan swears he confounds her just to amuse himself. At any rate, your mother would have me accompany you until the matter is settled, shall we? Az a lényeg, hogy mehetnek. Persze, irány a konyha. Just follow the yelling. When Nan's unhappy, she makes sure everyone knows it. Oké, vészhelyzet a konyhában. Good evening, my lord. Az. Nem tudom, hogy merre van a konyha, csak azért. Legalább feltérképezzük a kastélyt, vagy várat. Hát ez nekem úgy tűnik, mint egy étkező. Oké, akkor már majdnem ott vagyunk. Már hallom az ugatást. Get that bloody mud out of the larder. But mistress, it won't let us near. If I can't get into that larder, I'll skin both of you useless elves, I swear it. Calm down, good woman. We've come to help. You and you. Your bloody mongrel keeps getting into my larder. That beast should be put down. Fosztogatja. Just get him gone. I've enough to worry about with a castle full of hungry soldiers. You two, stop standing there like idiots. Get out of the way. Szegény elfek. Na. Oktatójáték, felszerelés. Úgy tárgyal felszerelésed, meg kell nyitnod a felszerelés képernyőt. Aha. Oké, igen. Micsoda? Egy táj leszereléséhez húzd ki a képernyő bal oldalán látható ikonjából, vissza a felszerelésed közé, távolítsd el a karakter páncélzatát is. Jó, van itt egy amulet. Egyértelmű. Nézzük, mi van még itt. Ott egy sisak. Hát én nem hagynám ki azért. Oké, meg vagyunk. Jó. Na, akkor nézzük azt a kutyát. Hello, Toxic! Ez a kutya. Oh, look at that mess. How did he even get in here? Ez a legjobb. It does seem like he's trying to tell you something. Wait, did you hear that? Írd be a kutya nevét, ez a legfontosabb, jó? Ő lesz Mamlasz. Hops. Na. Szóval te rámész a patkányra, te rámész arra a patkányra, te pedig rámész arra a patkányra. Oh. Ready! Oké, kutya, szétszeded azt a patkányt. Oké, te hogy állsz? Egy halott, két halott, három halott, arra mész. Oké, mész arra, kutya. Kutya erre mész. Nem, kutya erre mész. És te pedig ezt csapod le. Majdnem. Kutya, azt te ezt szeded, te pedig mész ugye az arra. Tell me what to do. That one almost made it into my boot. Kutya, mész arra rá.
Giant rats? It's like the start of every bad adventure tale my grandfather used to tell. Your hound must have chased them in through their holes. Looks like he wasn't raiding the larder after all. Those were rats from the Kokari Wilds. Best not to tell Nan. She's upset enough as it is. But seeing as you've got your Mabari well in hand, I'll be on my way. I'm to prepare for the arrival of more of the Jarl's men. Tiszta vér minden. Oké. Most körbenézzünk, mert neki kell állnunk lootolni. Fiúk, lányok. Ez egy ilyen játék. Itt állandóan lootolás lesz. Oké, mehetünk kifelé. There he is, as brazen as you please, licking his chops after helping himself to the roast, no doubt. What? Rats? Not the large grey ones. They'll rip you to shreds, they will! See, now you've gone and scared the servants. I expect those filthy things are dead. Oh, I bet that dog led those rats into there to begin with. Loot hátán, bizony, Bence. Oh, don't even start with the sad eyes. I'm immune to your so-called charms. Here then, take these pork bits and don't say that Nan never gives you anything. Thank you, my lord. Now we can get to work. That's right, you two. Quit standing about. Oké, megvan a kutya. Körbenézzünk. Ugye így is lehet. Illetve lehet így is tovább menni. Nyugodjatok meg, én is ugyanúgy szokom az irányítást, ahogy ti a látványt, szóval az zárva van, azt nem tudjuk kinyitni. De most már a kutya is velünk tart. Meg kell találni, hogy merre van az emelet. Szerintem még följebb lesz. And my dear Bryce bought this back from Orlais last year. The Marquess who gave it to him was drunk, I understand, and mistook Bryce for the Közben king. kirajzolódik a sztori. Here is my younger son. Tiszta vér a kutya! That troublesome hound of yours that the situation in the kitchen is handled. Ah, marvelous. Just the thing for my guests to hear right before dinner. Darling, you remember Lady Landra, Ban Lawrence's wife? I think we last met at your mother's spring salon. Igen, a kombókat is. You're too kind, dear boy. Didn't I spend half the salon shamelessly flirting with you? Right in front of your family, too. You remember my son, Dyron. I believe you two sparred in the last tourney. And you beat me handily, as I recall. It's good to see you again, my lord. And this is my lady-in-waiting, Iona. Do say something, dear. It is a great honor, my lord. I have heard many wonderful things about you. Don't look now, Eleanor. But I believe the girl has a crush on your lad. Lady Landra! Hush, Landra. You'll turn the poor thing scarlet. Tetszik a csajnak a srác, a főszereplő. All evidence to the contrary. I think perhaps I shall rest now, my dear. Dyron, I will see you and Iona at supper. Perhaps we'll retire to the study for now. Good evening, your lordship. Na, akkor szaladunk is tovább. Oké. Fú, hát nekem ez kegyetlen. Good evening, my lord. Good evening. Oké. Az zárva, oda nem megyünk. Az viszont nem. As you say. As you say. Is there really going to be a war, Papa? Will you bring me back a sword? Hát ahhoz képest, hogy azt mondták, hogy az emeleten van. I'll get you the mightiest one I can find, I nem promise. az emeleten van. I'll be back before you know it. I wish victory was indeed so certain. My heart is disquiet. Don't frighten the boy, love. I speak the truth. And here's my little brother to see me off. Now dry your eyes, love, and wish me well. Fiúk, lányok, azért azt kell, hogy mondjam, hogy ez már 10 éves játék, ha nem több.
Stay. I'd like to say farewell. Then the Arl's men are delayed. You'd think his men were all walking backwards. Well, I'd better get underway. So many darkspawn to behead, so little time. Off we go then. I'll see you soon, my love. I would hope, dear boy, that you plan to wait for us before taking your leave. Be well, my son. I will pray for your safety every day you are gone. Nagyon jó. Na nézzük. Légy jó fiam, amíg távol vagyok, minden nap imádkozom majd, hogy ne essen bajod. Jó, ez igen. Hasznosabb lenne egy jóféle pajzs. Neked magadnak kellett volna átadnod az üzenet, bla bla bla. The Maker sustain and preserve us all. Watch over our sons, husbands and fathers and bring them safely back to us. Jó lesz ez, jó lesz. Bring us some ale and wenches while you're at it. Ja, összes DLC-vel. Van fiúk. Fergus, you would say this in front of your mother? What's a wench? Is that what you pull on to get the bucket out of the well? A wench is a woman that pours the ale in a tavern, Oren. Or a woman who drinks a lot of ale. Bryce, Maker's breath. I swear it's like living with a pack of small boys. I'll miss you, mother dear. You'll take care of her brother, won't you? Oh, good. How thrilling to know I'm so well taken care of. Enough, enough. Pup, you'll want to get an early night. You've much to do tomorrow. Na. Oké, és akkor neki állunk. Járjuk körbe a... itt a kutya, jó. Kutyára is lehet cuccokat rátenni, szóval most körbejárunk. Ó, basszus. Na, ez gáz. Ez gáz, mert nem kaptam lehetőséget körbejárni. Jön az este. Ez nem jó. Baj van. Creeper, rossz játék. Help me! The castle is under attack! Oh! Oké, baj van. Állj. Oké, mindent magamhoz veszek, megállunk, inventory. Itt gyakran lesz ilyen fiúk, lányok. Oké, ez megvan. Sisak. Az talán jobb, és akkor bőrvért. Rendben, kellene pajzs. Hát szerintem annyira az nem szükséges. Mindegy. Na nézzük, milyen gyűrű. Tűzgyűrű. Szerintem ez egy picit jobb, mint C-mesteri öv. Oké. Zenék is jók a játékban, igen. Oké, kutya. Menj te is neki. Nézzük, van-e még valami a szobában, amit föl tudunk venni. Nem látok semmit. Az irányítással vannak problémák. Ja, basszus.
Csak én velem van probléma. Kutya egy kicsit beszorult az ajtóba, de nem baj. Na. Oké, pakolja. Semmi nincs nála. Oké, mindegyik zárt ajtó, egyértelmű, hogy hova megyünk akkor arra. Kutya, te mész arra. Te meg arra. Darling, I heard fighting outside and I feared the worst. Are you hurt? Nagyon jó. A scream woke me up. There were men in the hall, so I barred the door. Aki nem értené, hogy mi történt, Those are Hal's men. hát egy kis Why árulás. would they attack us? You don't think Hal's men were delayed? On purpose? That bastard. I'll cut his lying throat myself. Have you seen your father? He never came to bed. We must find him. I am no Orlesian wallflower. Give me a sword and I'll use it. Now let's go. Na, inventory. Kutyának is tudok adni dolgokat. El is felejtettem. Jó, inkább ez a lényeg. Tessék, majd íjászkodhat. Meg más nem adunk neki. Kész. Oké, menjünk arra tovább. Szintlépés minden... Igen. Ja, szintet léptünk. Ó, várjál. Szintlépés. Ja, oké. Na. Oh. Megáll. Itt van looty loot és 3 pont. Nagyon jó. Perhaps we can salvage some things here, darling. Some of your father's belongings are in that trunk. Franc, az zárva van, kár érte. De az talán nincsen. Adunk neki egy kardot akkor. Inventory. Nézzük, ez a kard, ez 7-es sebzése van. Igen, a pallósnak. 7-es, 2-es, 2-es, 1-es, ugyanazt tudja a buzogány. 7-es, 2-es, 2-es, 1-es, jó. A kutyának nem kell. Viszont a buzogány, az jöhet. Jó. Akkor tovább. No! My little Oren! What manner of fiend slaughters innocents? Levágták a gyerekeket is. How is not even taking hostages? He means to kill all of us. Oh, poor fuckers. Let's go, I don't want to see this.
Hát ez szívás. Szegény gyerek kapta halt. Na nézzük. Van hátul 2 íjász. Oké, őre. Oké, kutyus. Te tudom, hogy nem látod, de te menj arra, te pedig menj erre. Visszatérünk rá, és kezdésnek egy pajzscsapás. Oké, megáll. Te intézed őt, és a kutya pedig rámegy az íjászokra. Az tök jó lesz. Oké, kutya. Kutya futás. Te. Te is egy precíz csapás. Oké, az meghalt. Ott az íjász, figyelj, arra szaladjál rá. Azaz. Oké, akkor a kutya... Oké, szaladjál. Az a baj, hogy a kutya nem jó helyzetben van. Na, ott egy kis pénz. Na nézzük. Itt egy ajtó. Ott egy ajtó. Először benézünk ide. Aha, itt egy láda. Kár érte. Oh dear Landra. I'm so sorry. Mindenkit levágnak. Mindenkit levágnak. Folyamat. Tehát nincs irgalom, nincs kegyelem. Can you hear the fighting? Hal's men must be everywhere. My only grandchild is a ravaged corpse. What do I care about danger? The front gates. That's where your father must be. If Hal's men are inside, they must already control the castle. We must use the servants' entry in the larder to escape. Do you hear me? Then survive and visit vengeance upon him. Ennyi. Na nézzük. Hát a lootot nem hagyjuk itt, a végtelen lootot. Okay. The castle has fallen! I'm getting out of here! Ah! Here they come! They're right behind me! Quickly, we must fight! Come on! I will drive you from our land myself! Rám? Kutyus. Figyelj, nézd már meg azt az emberkét. Oké, te meg segíts. Ott is egy kutya. Nem, akkor nem kéne, hogy rámenjél, maradjál itt. I am here! Oké.
Oké. Anyuka jó bírja. Na, hogy állsz, kutya? Az a kutya még jól van, az a baj. Oké. A kutyát ráküldjük az íjászra. Menj az íjászért. Meg vagyunk. Looty loot. As you say. Nem hagyunk itt semmit. Oké. Úristen, hát itt is mindenkit megöltek. Üres pergamen, bármikor jól jöhet. Oké. Hát, 3-4 ellen? Fájni fog. I'm busy at the moment. Azaz, egy kutya. Jó. Menj rá az íjászra. What is it? Very well. Now we do battle. Right away. Jó, jól állunk. Talán, oké. Le lett vágva. Hopp. Hát én azért rámennék a helyedben, meg anyuka te is menjél rá. Oké, másik irány. Meg kell nézni, hogy itt mi a helyzet. Oké. Ott egy íjász. Nem, te mész az íjászra. Te vagy legelől, nézzük. Katona. As you say. Jó, íjászra rá. Kutya. Valamelyik körre menj rá. Az is jó lesz. As you say. Oké. Arra a katonára ráment. Anyuka meg intézi addig az íjászt. Na, 2 ört megmentettünk.
Már megérte. Oké. Azt a ládát sajna nem tudom kinyitni. Rá kellett volna menni a dörzsöltségre. Oké. Hú, hát ez folyamatos harc, amíg nem sikerül kijutnunk. Oké. Kutya rámész az íjászra. Anyuka. Jó. Pajzsot. Üsd el. Azaz. What is it? Blast! Nagyon jó. Anyuka, intézz el az íjászt. De szarul jár. De szarul jár az az íjász. Ezt kapja rendesen. Nagyon jó. Akkor nézzük, hogy van-e looty loot. Legfontosabb dolog. Van még valami? Nincs. Akkor go. Csak nem erre kell menni. Ja, itt voltunk, a másik irány. Ó, majdnem elhagytam. Lootot nem hagyunk. Itt voltunk. We're getting close to the treasury. The Köszönöm family blade lies inside. Here, darling, take my key. That blade cannot fall into Howe's hands. It should sever his treacherous head. Ez az. Kell a kard. Na, húzzál befelé. Találj be az ajtón. Na. De hogyha zárva volt az ajtó, hogy jutott be? I shall do it. As you say. Okay. Very well. Inventory. Hát az biztos, hogy akkor a legjobb kardot fogom. Családi kard, az kell. És volt itt valami... Pikkelyvért? Mutasd azt. Hát persze. Ez így azért keményebb. Na, oké, mehetünk. Van még itt valami? Semmi? Akkor... Megállsz. Pajzscsapás lesz. Oké, anyuka. Mehetsz egy precíz csapással, a kutya pedig úgy megy rá az íjászra, mint hogyha muszáj lesz és harap. Oké. Négyen vágják. Négyen vágják meg a kutya. Azért ez elég durva. Na, mehetünk tovább. Erre semmi nincs, akkor megyünk lefelé. Ó, Istenem. Mindenhol levágott emberek. De ez nem szép. Tovább. More enemies ahead. Állj. Oké, te egy pajzscsapással indulsz. A kutyáé lesz a legszebb feladat, mert ő oda hátra megy az íjászra. Anyuka, te valamelyik katonára rámész mondjuk rá.
Kutya. Inkább az a mágus. Jó. Anyuka bírja. Kutyával bajok lesznek így. Inventory. Kell a kutyához tenni gyógyitalt. Ez így baj. Hányan vannak? 1, 2, 3, 4. Ahogy nézem, oda kell. Nagyon jó. Nyerésre állunk. Inkább így. Go! Man the gates! Keep those bastards out as long as you can! Your ladyship, my lord, you're both alive. I was certain Hal's men had gotten through. He was looking for you two. He told us to hold the hall as long as possible. When I realized what was happening, it was all I could do to shut the gates. But they won't keep Hal's men out long. If you've another way out of the castle, use it quickly. When I last saw the Terran, he'd been badly wounded. I urged him not to go, but he was determined to find you. Na kész a popcorn. Jó van, Lacika, nyomjad. Nyomjad. Bless you, Sakomo. Ez egy jó játék. Ezzel el leszünk egy darabig, én úgy érzem. És talán nem olyan bugos, mint a Cyberpunk volt. Várjatok. Looty loot. Looty loot nélkül sehova. Oké. Merre kereshet az öreg? Hát én szerintem erre. Oké, te egyből mész rá. Kuty. Te mész a másikra, anyuka. Te is arra mész. És... go! Oké. Nagyon jó, kutya. Anyuka. Írta. Nagyon jó. Go. Oké, itt nincs semmi lootolni való, úgyhogy mehetünk. Arra semmi, lefelé. Pajzscsapás rögtön. Oké. Anyuka, te a másikat intézd. Kutya meg majd ahova odafér.
Nagyon jó. Azt én is, Lacika. Ezt én is várom. Az eleje ilyen kaotikus, aztán később már nem. Később már annyira nem lesz kaotikus, de... Na nézzük. Van itt valami loot? Nincsen? Akkor megyünk tovább. De nem erre. Valamire nem figyeltem volna. Na nézzük. Oké. Pajzsa, nekik rontasz. Ja... Jó. Előbb ide mész. Oké. És akkor most pajzsal neki. Oké, anyuka. Csapjad, adjál neki. Az a lovag, az gáz. Az ott lesznek problémák, én úgy érzem. Hát anyukának fel kéne tartani a mindenséget. Aha. Azta! Hát mit kapott? Kutya, hogy állsz? Hívd meg. Oké, anyuka intézkedj. Híha. Lökt fel. És nem löki fel. Az szép. Az a lovag azért durva volt. Jó, lassan gyógyul, ahogy lézem. Na, menjünk tovább. Very well. Oké. Ah, megvan az apja. Azta. There, you both are. I was... Bryce. Wondering when you would get here. Maker's blood, what's happening? You're bleeding. Hal's men found me first. Almost did me in right there. I won't survive the standing, I think. Ah, my boy. If only Will could make it so. Once Hal's men break through the gate, they will find us. We must go. Someone must reach Fergus. Tell him what has happened. Yes. Vengeance. Bryce, no. The servant's passage is right here. We can flee together, find you healing magic. The castle is surrounded. I cannot make it. I'm afraid the turn is correct. House men have not yet discovered this exit, but they surround the castle. Getting past will be difficult. You are Duncan, then? The Grey Warden? Yes, your ladyship. The turn and I tried to reach you sooner. My younger son helped me get here. Maker be praised. I am not surprised.
Whatever is to be done now, it must be quick. They are coming. Duncan, you are under no obligation to me, but I beg you, take my wife and son to safety. I will, your lordship, but I fear I must ask for something in return. Anything? What is happening here pales in comparison to the evil now loose in this world. I came to your castle seeking a recruit. The Darkspawn threat demands that I leave with one. I understand. You fought your way to me through Howe's men. I think the Maker's intention is clear. I will take the Tyrna and your son to Ostagar to tell Fergus and the king what happened. Then, your son joins the Grey Wardens. So long as justice comes to Howe. I agree. Then I offer you a place within the Grey Wardens. Fight with us. We must leave quickly then. Bryce, are you sure? Our son will not die of Howe's treachery. He will live and make his mark on the world. Darling, go with Duncan. You have a better chance to escape without me. Eleanor. Hush, Bryce. I'll kill every bastard that comes through that door to buy them time. But I won't abandon you. My place is with your father. At his side to death and beyond. I'm so sorry it's come to this, my love. We had a good life and did all we could. It's up to our children now. Then go, pup. Warn your brother. Know that we love you both. You do us proud. They've broken through the gates. We must go now. Goodbye, darling. Hát ez szép. Jajjaj. Anyuka feláldozta magát. Nem tudom, hogy... Biztos mondtam, de hogyha nem mondtam volna, Szomszéd Stúdió, köszönöm a követést, üdv a manók között. Nem tudom, nagyon figyeltem a sztorira, ha esetleg... We will be traveling south through the hinterlands to the ruin of Ostagar, on the edges of the Korkari Wilds. The Tevinter Imperium built Ostagar long ago to prevent the Wilders from invading the northern lowlands. It's fitting we make our stand here, even if we face a different foe within that forest. The King's forces have clashed with the Darkspawn several times, but here is where the bulk of the Horde will show itself. There are only a few Grey Wardens within Ferelden at the moment, but all of us are here. This blight must be stopped, here and now. If it spreads to the north, Ferelden will fall. Ho there, Duncan. King Cailan. I didn't expect a royal welcome? I was beginning to worry you'd miss all the fun. Not if I could help it, Your Majesty. Then I'll have the mighty Duncan at my side in battle after all. Glorious. The other wardens told me you'd found a promising recruit. I take it this is he? Allow me to introduce you, Your Majesty. No need, Duncan. You are Bryce's youngest, are you not? I don't think we've ever actually met. Your brother has already arrived with High-Ever's men, but we are still awaiting your father. Dead? What do you mean? Duncan, do you know anything about this? Terran Cousland and his wife are dead, Your Majesty. Arl Howe has shown himself a traitor and overtaken High-Ever Castle. Had we not escaped, he would have killed us and told you any story he wished. I can scarcely believe it. Well, how could he think he could get away with such treachery? As soon as we are done here, I will turn my army north and bring Howe to justice. You have my word. No doubt you wish to see your brother. Unfortunately, he and his men are scouting in the wilds. We are all in danger, my friend. Nothing can be done until your brother returns, and that will not be until the battle is over. I apologize, but there's nothing more I can do. All I can suggest is that you vent your grief against the Darkspawn for the time being. Na, egyébként ő a király, és hát azt mondja, hogy segít Hav ellen, hogy
hogy tehát megkapja a méltó büntetését, csak először az éjfattyakkal kell. I'm sorry to cut this short, but I should return to my tent. Loghain waits eagerly to bore me with his strategies. Your uncle sends his greetings and reminds you that Redcliffe forces could be here in less than a week. Ha! Eamon just wants in on the glory. We've won 3 battles against these monsters, and tomorrow should be no different. I'm not even sure this is a true blight. There are plenty of darkspawn on the field, but alas, we've seen no sign of an archdemon. Disappointed, Your Majesty? I'd hoped for a war like in the tales. A king riding with the fabled Grey Wardens against a tainted god. But I suppose this will have to do. I must go before Loghain sends out a search party. Farewell, Grey Wardens. Azért az a páncél az nagyon durván néz ki. What the king said is true. They've won several battles against the darkspawn here. Despite the victory so far, the darkspawn horde grows larger with each passing day. By now they look to outnumber us. I know there is an archdemon behind this, but I cannot ask the king to act solely on my feeling. Yes, we should proceed with the ritual. Feel free to explore the camp here as you wish. All I ask is that you do not leave it for the time being. Okay, tehát a There is tábort another Grey bejárhatom, Warden de in ne the camp hagyjam by the el. name of Alistair. When you're ready, seek him out and tell him it's time to summon the other recruits. Your hound can stay with me while I attend to some business. The Grey Warden tent is on the other side of this bridge. You will find us there should you need to. Oké. No. Hát akkor kezdjünk neki. Igen, Duncan páncélja kicsit Assassin's Creed-es. Hát igen. Hey, you must be the Grey Warden recruit that Duncan brought. Na nézzünk körbe, mi van itt. I'm sorry. The mages must not be interrupted. Their spirits are in the Fade. We stand here in this hour, good folk of Ferelden, and we contemplate. Megnézzük, hát tudok valamit eladni. So, any last wishes I can help fulfill before you head into battle? Life is fleeting, you know. That pretty face could be decorating some dark... Have you seen an elf running about? Young woman, red hair, carrying a suit of chain. Blast it. Where did she go? That suit better be patched up when she gets back, or by the maker up. Oh, pardon my manners. My troubles are no concern of yours, I'm sure. I'm the quartermaster. Did you come for supplies? Arms and armor, for the most part. It's for the King's men, but you Grey Wardens can buy what you need for a modest price. I also have some goods on the side I can provide. Strictly off the record, of course, to keep morale up, you understand. Van néhány különleges. Na nézzük, lássuk a portékát. So long as you keep it quiet. Oké, akkor nézzük, hogy én mit adok el. A pengét azt hagyjuk, a tőr az pallos mehet. Mozogány. Próbálok olyan dolgokat eladni, amiért nem kár. Vérsárkány lemezvért. Ez komoly, igen. Igazi király bástyája. Vasgyűrű. Hát amiből több van, az mehet. Az annyira nem érdekes. Oké, van 28 ezüst. Nézzük, hogy ő mit tud adni.
Tűzlövedék. Wow. Tüzesnyíl, jegesnyíl, varázslóbot. Páncélok. Nehéz láncing. 20-es erő kell hozzá, az kár. Jó. Hát most mondanám, hogy nagyon sok minden van, de nem. Mindegy. Ez kell. Oké. Vettünk a kutyának csemegét. Köszi a hídatalást, Lacika. Egészségedre. Na. Van 3 pontunk. Hát ezt most erre nyomjuk. Kell a befolyásolás. Oké. Taktikai fiókok nyitva. Micsoda? Ezt nem tudom. Nem mindegy. Nézzük. Volt itt egy nagyon durva páncél. Még mindig nem vagyok elég jó hozzá. 38-es erő kell hozzá. Na menjünk. Hello again. Is there something you need? Some supplies, perhaps? Let me know what you'd like. Még egy dolgot megnézek és megyünk tovább. Egy nyílpuska azért nem ártana. Eljöttem, megveszem ezt. Jó. Ez tök jó lesz. Már mehetünk is. Körbenézzünk. Meg kéne keresni a kis csajt. A vörös kis csajt. In the name of Andraste, I bless you today. May you find favor in the Maker's eyes. So let it be. De szép az a kutya. Hol lehet a vöröske? Mindenhol csak az áldást meg az imádkozásokat nyomatják. Hát ez gáz, igen. Nem erre kellett jönni. Greetings. King Kalen is not in his tent right now? I suppose I do, though he's spending most of his time with the Grey Wardens. He rides with them wherever they go, in fact. Teyrn Loghain sees the king whenever he can and argues with him over coming battles, but the king just waves him off. The king wants to end the Blight with a single huge battle the bards will sing of for centuries. Do you think that's possible? That's how the Teyrn feels. He'll do what the king wants in the end, though. The king thought it was funny that Teyrn called him reckless, and they fought about the queen. She's the Teyrn's daughter. He wasn't happy about something she did or the king did, I'm not sure. I probably shouldn't discuss it. As you wish. Mik ki nem derülnek? Ezek a háttérsztorik érdekesek. Look carefully, man. This wretched thing is a darkspawn. They're strong and cunning and smart, but don't listen to those old wives' tales. They can be killed. Azt is, hogy nem gyúrtam rá a ládanyításokra, vagy a zárnyításokra. Ez egy rossz ötlet volt részemről. Rá kellett volna gyúrni erre.
Legközelebb az lesz. Egy tör? As you say. Oh, meg egy fejsze, hát ez... Blessed are they who stand before the corrupt and the wicked. Though all before me is darkness, yet shall the Maker's light be. Nyomjad, nyomjad. Nyomja itt az imádkozást, úgyhogy hagyjuk. Ebben a romos erődben akarnak megküzdeni az éjfattyakkal? Hát ez elég bajosnak tűnik. Mi a véleményetek? Szerintetek? Ti ezt a helyet választottátok volna? What is it now? Haven't Grey Wardens asked more than enough of the circle? I simply came to deliver a message from the revered mother, Sir Mage. She desires your presence. What her reverence desires is of no concern to me. I am busy helping the Grey Wardens, by the King's orders, I might add. Should I have asked her to write a note? Tell her I will not be harassed in this manner. Yes, I was harassing you by delivering a message. Your glibness does you no credit. Here I thought we were getting along so well. I was even going to name one of my children after you. The grumpy one. Enough. I will speak to the woman if I must. Get out of my way, fool. You know, one good thing about the Blight is how it brings people together. Közelebb hozzá egymáshoz az embereket, hát jó. It's like a party. We could all stand in a circle and hold hands. That would give the Darkspawn something to think about. Wait, we haven't met, have we? I don't suppose you happen to be another mage. And that makes you Duncan's new recruit, I suppose. Glad to meet you. As the junior member of the Order, I'll be accompanying you when you prepare for the joining. Right, that was the name. So I'm curious. Have you ever actually encountered Darkspawn before? When I fought my first one, I wasn't prepared for how monstrous it was. I can't say I'm looking forward to encountering another. Anyhow, whenever you're ready, let's get back to Duncan. I imagine he's eager to get things started. You do? Huh. That's a switch. If you have any questions, let me know. Otherwise, lead on. Oké. Na, szóval van még egy tag. Nézzük, mit tud ő. Van neki egy 7-7-es kardja, az jó. Közepes páncélja van? Nekem milyen páncél van? Van neki egy egyszerű pajzsa. Jelsz, hogy szegecset. Aha. Tudok neki valami jót adni? Memória pánt. Nem. Ez jól hangzik. Itt egy öv. Na, jó kis cuccot kapott. És akkor adjunk neki gyógyitalt. Itt van, tessék, pár gyógyital. Nagyon jó. Tényleg milyen képességei vannak, azt meg se néztem. Nem mintha számítana. Na.
Nyisd meg a taktikai képernyőn kijelölt ikont, vagy az Ü betű. Oké, Ü betű. Ohó! Egyéni egy, igen. Na. Akkor most már nem vagyunk egyedül. Arra nincs tovább, akkor erre megyünk. I should be going. I'm behind as it is, I'm afraid. Hát az láda, az bukó. Keresem azt a vöröshajú lányt, akiről beszélt a szállásmester, hogy hova tűnt. Valahol bajba keveredhetett szerintem. Azért kellene körbenézni. Vajon milyen bajba keveredhetett? Huh. Someone finally comes and talks to the lone prisoner. I don't suppose you've come to sentence me. I don't suppose you have a bit of kindness in you. All I want is food and water. They haven't fed me since I was locked up and I'm starving. I'm a deserter, or so they think. I bet there's no arguing them out of it, though. Armies are funny that way. Desertálás. I wasn't deserting. But when you catch someone sneaking around camp in the middle of the night, what else are you gonna think? Does it matter? All I want is a bit of food and water. You're a funny one. They won't listen to you no matter what you think. Not that I wouldn't mind you trying. You're a good sort. And it's not as if they're wrong. I probably would have deserted later. Just not when they caught me is all. Hope that doesn't spoil your opinion of me. I'm still hungry enough to eat my shoe. I expect nobody thought of it with all the battles and such. Just ask my guard for his. He's still got some dinner. I saw him put it in his coat. Lucky dog. You Grey Wardens get to ride with the king while I'm left with the drudgery of guarding this deserter. They should have just hanged him. Put his head on a pike as an example. I can't just let him go, can I? The army will figure out what to do with him. Probably just waiting for someone important to make a decision. Then they'll hang him, I expect. And I can go and do something else. Why does anyone want to desert? Because he thinks he's going to die and he's a bloody coward, that's why. Either that or he's been listening to a bunch of hogwash about how the darkspawn will drag you off and eat you. Don't expect it was an enlightening conversation. Did he now? Since nobody sends me nothing to feed him with, the only way we'll get that is if I give him mine. 10 silver. Well, feed him if you want to. I had nothing to do with it, though. If anyone asks why he's burping, I'm gonna say it was you. Just so you know. So? Brought me some food, have you? I'm so hungry I could faint dead away. Much obliged. You're a kind soul, you are. May Andraste herself rain blessings upon you. My belly thanks you. At least if I'm hanged, I'll have a little weight on me. Na, mehetünk tovább. Kapott tenni. Ez zárt láda, nem tudom kinyitni. Sorry, the main army camp is off limits for you right now.
may not want to remain here long, Warden. Most of these men have been tainted by the dark. Hát már nem tart sokáig neki. It has begun. Hú, ez végtelen gyűjtögetés, fiúk, lányok. Hail! You're one of Duncan's new recruits, correct? I can't let you through to the Korkari Wilds until he gives the word. The Korkari Wilds is a dangerous place, more so now that it crawls with darkspawn. They say the Great Blight began deep within its forests. One of our scouting patrols has been gone for 3 days. We're taking bets on who got them first, the darkspawn or the Witches of the Wilds. Oh, sure. There's an old legend in these parts about Flemeth, the apostate sorceress who conquered this area centuries ago. She united the chastened barbarians and invaded the farmlands. That's when the great hero, Cormac, destroyed her army with his. Took her head right off, so they say. Her daughters survived and became the Witches of the Wild. Tales tell of them plaguing this area since. Mostly superstitions, stealing babies and spoiling milk. Spend enough time here, you'll get an earful about those witches. Szóval az erdőben boszorkányok élnek, tök jó. Kitűnő dolog. Nagyon szeretjük az ilyet. Egyébként, fiúk, lányok, remélem nektek is legalább annyira tetszik, mint nekem, mert én végtelen jól szórakozok rajta. És hogyha szeretnétek, ugye, hogy gyakrabban legyen, azt a Discord csatorna játékajánlások szobájában tehetitek meg. Na, szóval egyenlőre nem engedhet ki minket. Katona. May the Maker preserve us all. They say the darkspawn has grown larger. You there, elf. What's your name? It's Pick, sir. Go tell Turnlogane that the war party's ready to begin scouting. I suggest you speak to our commander. Send word if we find anything amiss. Yes, sir. Right away, sir. No. You found Alistair, did you? Good. I'll assume you're ready to begin preparations. Assuming, of course, that you're quite finished riling up mages, Alistair. What can I say? The revered mother ambushed me. The way she wields guilt, they should stick her in the army. She forced you to sass the mage, did she? We cannot afford to antagonize anyone, Alistair. We don't need to give anyone more ammunition against us. I apologize, Duncan. I'll go collect who we're missing. This is Sir Jory, a knight from Redcliffe. How do you do? And this here is Daveth, a fellow from Denerim. That's me. I'm a fellow. And this, of course, is the recruit that Duncan said he was bringing. Now then, since you're all here, we can begin. You four will be heading into the Korkari Wilds to perform 2 tasks. The first is to obtain 3 vials of darkspawn blood, 1 for each recruit. There was once a Grey Warden archive in the wilds, abandoned long ago when we could no longer afford to maintain such remote outposts. It has recently come to our attention that some scrolls have been left behind, magically sealed to protect them. Alistair, I want you to retrieve these scrolls if you can. The scrolls contain treaties promising support, treaties that may prove valuable in the days to come. Watch over your charges, Alistair. Return quickly and safely. We will. Then may the Maker watch over your path. I will see you when you return. Na. Akkor go. Hail. I'm told you all have business in the wilds. The gate's open for you. Just be careful out there. Even a Grey Warden won't be safe in the forest tonight. Oké, és akkor megyünk a vadonba. Oké, hát go.
Oké. Te ijász vagy úgy, hogy te? Ketten vannak rajta, az úgy nehéz. Iha. Csak mint egy sokan lennének. Te hogy állsz? Te tök jól állsz. Te? Hát te ott el vagy. Segíts neki. Oké, rengeteg farkasbőrünk lesz, én úgy látom. Itt még van. Oké, levél a fogolynak. Over here. Who is that? Grey Wardens? Well, he's not half as dead as he looks, is he? My scouting band was attacked by Darkspawn. They came out of the ground. Please help me. I've got to return to camp. I have bandages in my pack. Thank you. I've got to get out of here. No. Did you hear? An entire patrol of seasoned men killed by Darkspawn. Calm down, Sir Jory. We'll be fine if we're careful. Those soldiers were careful, and they were still overwhelmed. How many Darkspawn can the four of us slay? A dozen? 100? There's an entire army in these forests. There are Darkspawn about, but we're in no danger of walking into the bulk of the horde. How do you know? I'm not a coward, but this is foolish and reckless. We should go back. That's true. Know this. All Grey Wardens can sense Darkspawn. Whatever their cunning, I guarantee they won't take us by surprise. That's why I'm here. You see, Sir Knight, we might die, but we'll be warned about it first. That is
reassuring. That doesn't mean I'm here to make this easy, however. So let's get a move on. Na nézzük, van-e itt valami, amit tudunk még lootolni? Nincs. Akkor go. Oké, kezdődik. Hát ezeket levágtuk. Na nézzünk körbe. Van-e valami looty loot? Ennyi? Hát akkor tovább. Erre. Iha. Menjünk körbe. Look there. Poor slobs. That just seems so excessive. Ez nem hangzik túl fényesen. Na, nézzük kell akkor erre. Erre nem. Át tudsz menni? Át tudsz menni. Ó, farkasok.
Oké. Hát... Mármint úgy sem. Farkasbőr, hegyek. Oké. Nehogy meghalljon itt valaki nekem. Oh. Családi kard, ide, családi kard, oda. Ez a penge jobb. Na, menjünk tovább. Erre kell menni. Aha, ez az. Kicsit sokan lettünk. Hát looty loot az van. Az igen. It shall be done. Na, hogy állunk? Éjfattyú vérrel teli üvegcse mennyi van? Négy. Már túl teljesítettünk. Már túl teljesítettünk. I shall. On it. Elégtelen kép. Nem már, te se tudod kinyitni, és te? What now? As you wish. On it. On it. Kár érte. Pedig nagyon akartam. Menjünk tovább. I shall do it. Az semmi. Nézzük őt. On it. Jó, hát igazából... Ajaj,
kell nekem egy tolvaj, aki ezeket kinyitja. Oké, erről jöttem. It is begun. Semmi, akkor hagyjuk. Meg kell keresnem akkor még a banyákat, meg a... Oh. Oké. Ez a kard nagyon jó, de nem ezzel szeretnék harcolni, hanem családi kard 7-7, 7, 6-6, akkor marad a családi kard. Tudjátok, hogy miért marad a családi kard? Nagyon egyszerű oka van, mert ehhez lehet pajzsot használni. Négy 3-hoz 3-1, 4-3. Marad ez. Oké. No go. At your order. No quarter shall be given. There is no glory in bloodshed. Now we do that. Ez jó ötlet volt, hogy ide felküldtem őket. És akkor... Oké, felmondom. Hát én is itt vagyok, szóval. Kész, kapták. Na, szedjük össze akkor a lootot, lootot. Arra semmi nincs. Ezek hátba kaptak rendesen. Pedig érzékeltem. Ezek a földből jönnek ki. Tudom, hogy mondták, de nem voltam rá készülve, ettől függetlenül.
Igen, erre nem jártunk. It has begun. I am ready. Mehetünk rá. Oké, ezzel van rendezve. Van egy másik. Azt csaphatod. Oké. Te arra mész. Te pedig arra. Hello, Doki, hello, hello. Ez nem hangzik jól. Zsáknyi hamu. Fogalmam sincsen, hogy merre van. Lehet, hogy érdemesebb lenne a térképet megnézni. Na. Arra kell visszamenni, igen. Jó fele megyünk, mert másfele nincs út. Itt lesz egy tábor. Oké, te rámész a csesznyére, nincs más. Oké, te rámész arra, te rámész. Ja, nem inkább arra a csesznyére mész rá, és közben szorítok, hogy túléld. Kéne, hogy bemozduljon, de befog. Oké. Baj van.
Gyere, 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 gyere. Gyere rá. Baj lesz. Ez így nem jó. Oké. Széplő. Baj van. Jó, az mindjárt meghal. Elődmizünk. Kikereselt a játék. Na jó, ez érdekes volt. Várjatok. Addig kaptok egy háttérképet. Istenem. Nem szeretnek engemet ezek a játékok. Istenem. Jaj, na nézzük. Játék betöltése. Hol hagytuk abba? Automata lementés. 13:57. Az jó. Na. Pillanat, kapjátok vissza a játékot. Oké, meg vagyunk. Na. Nem sokkal a csata előtt. Ez akkora csapást kapott, hogy ezt nem bírta ki. Várjatok. Oké. Csak most egy kicsit jobban felkészülök, mert hova kell ezt rakni? Oké, na nézzük. Mire tudok rá gyúrni? Az ügyesség az... Mozgékonyság, reflexek, egyensúlyérzék, mérőszáma. Akarat a karakter elszántságának. Igen, jó, akarat a mágusok több... Jó. Harcosok és szerencsevadászok esetében több harci technika és különleges támadás elsajátítása. Jó, nekem a dörzsöltség kell. Ja, hogy nem ad pontot következő. Ó, hogy ilyet ad? Ó, hát ezt értem. Befolyásolás, nem? Lopás. Hát... Ez érdekes. De ez jobban kell most. Na nézzük. Blúgy. Nincsen flaskám. Nincs flaskám. Viszont tudok csinálni a kutyának kaját. Na mehetünk. A legfontosabb, kutyakaja legyen. Oké. Kutyakaja, nem érdekel senkit a semmi, csak kutyakaja legyen. That flower.
white with a red center. The kennel master at Ostagar was asking about those. It probably is. You want to be careful picking flowers around the wilds, mind you. They're as like to spit poison in your face as not. The kennel master said this flower can help dogs that get sick from biting darkspawn. At any rate, he was offering a reward if someone went into the wilds and brought him one. Might want to think about it is all. Na. Na nézzük. Kicsit elszúrtam, de nem baj. Velem ez elő szokott fordulni. Oké, mi lenne, hogyha itt fölöknél? Oké, te mész taglózni, akkor te pedig rájössz őre, mert ott bajok lesznek. Mocskos harc előtt. Oké, te hogy állsz? Hát nem állsz túl jól, de... Te hogy bírod? Te még bírod? Jól van, Fanny, köszi, hogy itt voltál. Hello, hello. Okay. Hát ezeket levágtuk, azt kell, hogy mondjam. It is begun. Ja, megér. Well, well. Oh. What have we here? Well, well. Are you a vulture, I wonder? A scavenger, poking amidst a corpse whose bones were long since cleaned? Or merely an intruder, come into these darkspawn-filled wilds of mine in search of easy prey? What say you, Scavenger or intruder? 'Tis a tower no longer. The wilds have obviously claimed this desiccated corpse. I have watched your progress for some time. Where do they go, I wondered? Why are they here? And now you disturb ashes none have touched for so long. Why is that? Don't answer her. She looks chastened, and that means others may be nearby. Oh, you fear barbarians will swoop down upon you. Yes, swooping is bad. She's a witch of the wilds, she is. She'll turn us into toads. Witch of the wilds. Such idle fancies, those legends. Have you no minds of your own? You there, handsome lad. Tell me your name and I shall tell you mine. Let us be civilized. And you may call me Morrigan, if you wish. Shall I guess your purpose? You sought something in that chest? Something that is here no longer? Here no longer? You stole them, didn't you? You're some kind of sneaky witch thief. How very eloquent. How does one steal from dead men?
quite easily, it seems. Those documents are Grey Warden property, and I suggest you return them. I will not, for 'twas not I who removed them. Invoke a name that means nothing here any longer if you wish. I am not threatened. 'Twas my mother, in fact. There is a sensible request. I like you. I'd be careful. First it's, I like you, but then zap. Frog time. She'll put us all in the pot, she will. Just you watch. If the pot's warmer than this forest, it'll be a nice change. Follow me then, if it pleases you. Ennyi. Na, ő érte jöttünk. Greetings, Mother. I bring before you 4 Grey Wardens who... I see them, girl. Much as I expected. Are we supposed to believe you were expecting us? You are required to do nothing, least of all believe. Shut one's eyes tight or open one's arms wide. Either way, one's a fool. She's a witch, I tell you. We shouldn't be talking to her. Quiet, Davith. If she's really a witch, do you want to make her mad? There is a smart lad. Sadly irrelevant to the larger scheme of things, but it is not I who decides. Believe what you will. And what of you? Do you possess a different viewpoint? Or do you believe as the others do? Hello, Sochi. Hello, hello. They did not come to listen to your wild tales, Mother. True. They came for their treaties, yes? And before you begin barking, your precious seal wore off long ago. I have protected these. You... Oh, you protected them? And why not? Take them to your Grey Wardens and tell them this Blight's threat is greater than they realize. Such manners. Always in the last place you look. Like stockings. Oh, do not mind me. You have what you came for. Time for you to go, then. Do not be ridiculous, girl. These are your guests. Oh, very well. I will show you out of the woods. Follow me. No. Kezdjük az elején. Elkezdem leadni a feladatokat. I suspect you are one of the new Grey Wardens. Will you accept the Maker's blessing? Then I bless you, Grey Warden, in the name of Andraste and the Maker above. May the chant of light carry your name to the ears of our Lord. My belly thanks you. At least if I'm hanged, I'll have a little weight on me. You got your food and water. Now off with you. Nézzük a küldiket. Nem, először nézzük a szintlépést. 3 pont, az pedig a dörzsöltségre megy most. Nagyon jó. Nekem azt tetszik, hogy ilyen lovakkorban játszódó játékokban, hogy néha rímekben beszélnek. Igen, és tetszik, hogy meghagyták a feliratban is. Szóval ez kifejezetten jó pofa így. Greetings, young man. You are Duncan's newest recruit, are you not? He's not a man easily impressed. You should be proud. Allow me to introduce myself. I am Wynne, one of the mages summoned by the king. Well met, and good luck to you on the battlefield. To us all, in fact. Not precisely. The Grey Wardens will be on the front lines, not the mages.
Still, we have our parts to play. To defeat the Darkspawn, we have to work together. It's not an idea everyone seems able to grasp. Stragglers, yes. Not the vast horde the scouts speak of. I wonder, how much do you know of the connection between Darkspawn and the Fade? Anytime your spirit leaves your earthly body, whether it's to dream or to die, it passes into the realm we call the Fade. It's home to many spirits, some benevolent, others far less so. At the heart of the Fade lies the Black City. Some say the Black City was once the seat of the Maker. But when the mages from the Tevinter Imperium found a way into the city, it was tainted with their sin. That taint transformed those men, turning them into twisted reflections of their own hearts. And the Maker cast them back to the Earth, where they became the first Darkspawn. At least that's what the Chant of Light says. It may be allegory, meant to teach us that our own evil causes human suffering. Or it may be true. It is as good an explanation as any for now. See us here. Advice? Never. You young ones know all there is to know about the world anyway. Why would you need advice from an elder? But I'm certain Duncan has more for you to do than talk to me. Greetings. Are you one of the Grey Wardens that went into the wilds? Did you happen to see any white flowers? I don't know for sure that the flower will aid my poor hounds, but it's worth trying. I have, let's see, 20 silver to offer as a reward for it. Here, take 50 silver, that's all the money I have. Perhaps we shall not lose as many hounds as I fear. Thank you for your help. Csak 20 ezüstöt tudok érte adni. Csak ennyit érnek a kutyáid? Na jó van, itt az 50 ezüst. Na, itt a kódex. Nézzük a jegyzetek, küldetéshez kapcsolódó dolgok. Igen, az kell nekem. Jó, ezek megvoltak. Jó. Hát, hogy nagyjából meg vagyok, ahogy nézem. Jelenlegi küldetések. Na, végakarat. Keresd meg a levélben említett készleteket és vidd el Jettának Redcliffe-be. Aha, jó. Megvan, romlott vér. Szerez, hát jó, megvan, és... Utazzál, utazzál. Jó, oké, meg vagyok nagyjából. Jaj. De jót röhögtem rajta, már bocsánat, nevettem. So you returned from the wilds. Have you been successful? Good. I've had the Circle mages preparing. With the blood you've retrieved, we can begin the joining immediately. There was a woman at the tower, and her mother had the scrolls. They were both very... odd. Were they wilder folk? I don't think so. They might be apostates. Mages hiding from the Chantry. I know you were once a Templar, Alistair, but Chantry business is not ours. We have the scrolls. Let us focus on the joining. Excellent. You will need that courage to face what comes next. Courage? How much danger are we in? I will not lie. We Grey Wardens pay a heavy price to become what we are. Fate may decree that you pay your price now, rather than later.
I agree. Let's have it done. Then let us begin. Na, essünk túl rajta. Alistair, take them to the old temple. Ahhoz képest, hogy ez milyen régi játék, szerintem teljesen jó a grafika. Are you blubbering again? Why all these damn tests? Have I not earned my place? Maybe it's tradition. Maybe they're just trying to annoy you. I only know that my wife is in Highover with a child on the way. If they had warned me, it just doesn't seem fair. Would you have come if they'd warned you? Maybe that's why they don't. The Wardens do what they must, right? Including sacrificing us? I'd sacrifice a lot more if I knew it would end the Blight. Don't we? The Grey Wardens have saved the world from Darkspawn before. I'd say they know better than anyone what it takes. You saw those Darkspawns tonight. Wouldn't you die to protect your pretty wife from them? Maybe you'll die. Maybe we'll all die. If nobody stops the Darkspawn, we'll die for sure. I've just never faced a foe I could not engage with my blade. At last we come to the joining. The Grey Wardens were founded during the first Blight. Morpheus 2712-be követett. Üdv a manók között. Üdv a manók között, érezd jól magad, Morpheus. Hello. Köszi a követést. We're going to drink the blood of those creatures. As the first Grey Wardens did before us, as we did before you. This is the source of our power and our victory. Those who survive the joining become immune to the taint. We can sense it in the Darkspawn and use it to slay the Archdemon. Na, kezdjük. We speak only a few words prior to the joining, but these words have been said since the first. Alistair, if you would. Join us, brothers and sisters. Join us in the shadows where we stand vigilant. Join us as we carry the duty that cannot be forsworn. And should you perish, know that your sacrifice will not be forgotten. Hát be van fosva, én úgy And that látom. one day, we shall join you. Az újonc. Davith, step forward. Ott hátul. Kis kopaszodó. I'm sorry, Davith. Step forward, Jory. But I have a wife, a child. Már elő is There is no turning Már nincs visszaút. No, you ask too much. There is no glory in this. I am sorry. Hát ezt levágta. But the joining is not yet complete. You are called upon to submit yourself to the taint for the greater good. Na, most jön a lényeg. From this moment forth, you are a Grey Warden. It is finished. Welcome. 2 more deaths. In my joining, only one of us died, but it was horrible. I'm glad at least one of you made it through. How do you feel? Did you have dreams? I had terrible dreams after my joining. Such dreams come when you begin to sense the Darkspawn, as we all do.
That and many other things can be explained in the months to come. Before I forget, there is one last part to your joining. We take some of that blood and put it in a pendant. Something to remind us of those who didn't make it this far. Take some time. When you're ready, I'd like you to accompany me to a meeting with the king. The meeting is to the west, down the stairs. Please attend as soon as you're able. Na. Szintlépés. Következő. Ó, na nézzük. Oké, nézzük a kutyus mit tud. Oké. Taktikai fiók megnyitva, mi történt? Mamlasz, ó. Harci kutya. Nagyon jó. Ó, de szomorú, nincs itt a páncéljuk. Pedig én úgy kifosztottam volna. Az a jó ebben a játékban, hogy többször végigjátszható. Most képzeljétek el, mennyivel másabb lenne, hogyha mágus lenne a karakter. De most eladunk. Nem itt adunk el. Itt adunk el, itt adunk el. Hello again. Is there something you need? Van. Some supplies, perhaps? Van áru, van áru. Lássuk a So long as you portékelet. keep it quiet. Na. Nézzük. Oké. Akkor a fegyverekből, hát a gagyikat eladjuk. 4 darab vastőr szerintem nem kell. 12, 11, ez kétkezes lenne? Kétkezes, hosszú kardvas, 7-es, az gyengus. Hosszúi kör is. Jézusom, köszi Csonti. Nyilvessző, éjfattyúbot, apró, hibás villámkristály. Nem varázsló, de majd lesz varázsló karakter is, és akkor tök jó lesz. Na, nézzük milyen páncélja van, hát ha van valami jó. Jó drága. Nehéz láncing. Kár érte. Majd utána megcsinálom, akkor farkasbőr. Itt van a rengeteg farkasbőr, tessék. Majdnem elfelejtettem. Jó, hát ezek nem érdekesek. Na. Oké, és akkor inventory. Itt volt valahol az a könyv. Itt van, akkor most tesszük ide.
Na. Így jó. Oké. Menjünk tovább. Ó, van ott egy láda. Nem tudom kinyitni. Borzalom. Na, mivel eladtunk mindent, ami olyan volt, akkor most visszamegyünk, és már hogyha megtalálom, hova kell visszamenni, és szólunk, hogy oké, mehet. Mehet a menet. Back again? Don't the Grey Wardens need you? Off you go. I have preparation. The meeting with the king. We can speak more after the meeting with the king. Okay. Királyt kell lehet, hogy megkeresni, úgyhogy megyünk arra. Szerintem ez meg fönt lesz. My belly thanks you. At least if I'm hanged, I'll have a little weight on me. Sorry, Grey Warden, but Duncan informed us that you're not to enter the main army camp for now. Hát szomorú vagyok, hogy nem léphetek be. This nonsense talk stopped immediately. What are you, a bunch of natric fishwives spreading gossip until you brand your drag our people underground to eat? Mindenki készül a csatára. Greetings. King Kalen is not in his tent right now. I believe he's with the Grey Wardens in camp, drinking. He holds them in high regard, you know, as his father did. As you wish. Szürke kamarásokkal iszik. Az jó, mert én meg hátul láttam őket, basszus, mindig erre megyek. Na nézzük. Isál tornya. Ispotály, kutyakenelek, Duncan tüze, igen, itt a királysátra, az egyesülés után, tehát erre kell mennem. Csata előtti Neo, így van. Ez az. Loghain, my decision is final. I will stand by the Grey Wardens in this assault. You risk too much, Kalen. The Darkspawn horde is too dangerous for you to be playing hero on the front lines. If that's the case, perhaps we should wait for the Orlesian forces to join us after all. I must repeat my protest to your fool notion that we need the Orlesians to defend ourselves. It is not a fool notion. Our arguments with the Orlesians are a thing of the past, and you will remember who is king. How fortunate Marek did not live to see his son ready to hand Ferelden over to those who enslaved us for a century. Then our current forces will have to suffice, won't they? Duncan, are your men ready for battle?
They are, Your Majesty. And this is the young lord from Highever I met earlier. I understand congratulations are in order. Every Grey Warden is needed now. You should be honored to join their ranks. Your fascination with glory and legends will be your undoing, Kalen. We must attend to reality. Fine. Speak your strategy. The Grey Wardens and I draw the Darkspawn into charging our lines, and then? You will alert the tower to light the beacon, signaling my men to charge from cover. To flank the Darkspawn, I remember. This is the Tower of Ishal in the ruins, yes? Well, who shall light this beacon? I have a few men stationed there. It's not a dangerous task, but it is vital. Then we should send our best. Send Alistair and the new Grey Warden to make sure it's done. No. You rely on these Grey Wardens too much. Is that truly wise? Enough of your conspiracy theories, Loghain. Grey Wardens battle the Blight no matter where they're from. Your Majesty, you should consider the possibility of the Archdemon appearing. There have been no signs of any dragons in the wilds. Isn't that what your men are here for, Duncan? Yes, Your Majesty. Your Majesty, the tower and its beacon are unnecessary. The circle of We will not Magi... trust any lives to your spells, Mage. Save them for the Darkspawn. Enough! This plan will suffice. The Grey Wardens will light the beacon. Thank you, Loghain. I cannot wait for that glorious moment. The Grey Wardens battle beside the King of Ferelden to stem the tide of evil. Yes, Kalen. A glorious moment for us all. Már valami összeesküvés van a háttérben. You heard the plan. You and Alistair will go to the Tower of Ishal and ensure the beacon is lit. Okay? What? I won't be in the battle. This is by the King's personal request, Alistair. If the beacon is not lit, Tern Loghain's men won't know when to charge. So he needs 2 Grey Wardens standing up there holding the torch, just in case, right? Yes, so am I. You'll need to cross the gorge and head through the gate and up to the tower entrance. From the top, you'll overlook the entire valley. We will signal you when the time is right. Alistair will know what to look for. Then I must join the others. From here, you two are on your own. Remember, you are both Grey Wardens. I expect you to be worthy of that title. Duncan, may the Maker watch over you. May he watch over us all. Kemény lesz. Tehát itt át kell menni, és oda. Oda, oké. Akkor hátraadsz. Jó felé megyünk? Nem. Jó, de mielőtt elindulunk, nézzük meg Aiden felszerelését is. Oké, meg szintet lépett. Nagyon jó. Harcos, akkor egészségre. És akkor most nézzük a felszerelését. Öt-tíz ez is. Kemény cucca van. Fegyver. 7 hetet sebez a fegyvere. Jó, és akkor... semmi újdonság nincs nála. Jó. Akkor esetleg egy pajzsot nézhetünk, hát ha találok valami jobb pajzsot, mint ez a 4-es pajzs. Találhatok itt. Plusz 4 támadást. Szerintem az jó.
Na. Ja, a kutyának pedig a inventoryból ki kell venni a kutyakaját. Így, meg itt van még egy. Nagyon tökéletes. Inventory. Igen, neki kint van. Jó. Akkor mehetünk is. Esetleg fiolát, flaskát kéne vennem, tényleg. Hol tudunk venni flaskát? Az ispotályban? Kutyakenelek, kélen sátra, ispotály. Megnézem az ispotályban, hát ha tudunk venni. Úgyhogy... Néhány flaska jól jönne. Aha, itt már nincsen senki. Aha, hát ez... Akkor megnézzük a szállásmesternél, de ott sincs senki már. Akkor ennyi volt a vásárlás, szóval elindulunk. Na lássuk. Így van, így van. Eddig nagyon nagy sötétség van. Szép a kép. Nem áll, hogy nem adod be. Nem adja be a képet. Pillanat, fiúk, lányok. Újraindítom. Csodálatos. Egyébként jelzem, le is fagyott, szóval. Jó ez a játék, csak régi. Na mindegy. Majd a Dragon Age 2-re már nem lesz ilyen. De miért? Mindjárt kaptok képet. Egyébként nagyon jó a zenéje is. Na. Folytatás. Jó, adunk képet. Hogyha esetleg nem jó helyre töltött be, akkor már megoldom. Nem jó helyre töltött be, jó? Akkor játék betöltése, osztagár. Betöltés. És remélem, hogy lesz. Pont a mozine. Na. Oké, elmentettem, úgyhogy futás van. Ó. Hűha. Pont a mozinál, igen. Mindegy, erősebbek, mint gondolták. Ez a lényeg. You're Grey Wardens, aren't you? The tower, it's been taken. What are you talking about, man? Taken how? The Darkspawn came up through the lower chambers. They're everywhere. Most of our men are dead. Then we have to get to the beacon and light it ourselves. Ez remek. Na, hát akkor próbálkozzunk így. Ó, kaptunk egy varázslót, na várjatok. Szólj. Hello, elemelem. Hello, hello, hello. Na, mehetünk is fölfelé. Bajok vannak, elfoglalták a tornyot. Oké. Kutya, kutya, kutya. Odafut. Oké, te. Arra futsz rá. Te pedig, mit tudom én. Lősz. És te leszel olyan kedves, hogy rámész
Pajzs. Ez az, futás. Oké. Nagyon jó, eddig jók vagyunk, nézzük, hogy ő velük mit. Oké, te úgy vágod, mintha nem lenne holnap, te pedig szintén. Oké, kutya, hogy állsz? Kutya jól áll, kutya jól tartja a frontot. Oké, te pedig azt mi lenne, hogyha azt szednéd le, jó? Oké. Csapd le. Nagyon jó. Oké, menjünk tovább. Közben szedjük itt a motyót. Ó, éjfattyútől. Jó az is. Jó az is. Gyűjtögetünk, és akkor mehetünk fölfelé. Ja, ez nem az. Azt hittem, már megyünk oda föl. Hol a toronynak a bejárata? Azt kellene tudnom mi. Torony bejárata. Oh. Tudtam, csak nem sejtettem. Erre. Ó, basszus. Most jutott eszembe, hogy szintet kéne lépni. Na. Neki szaladsz és lepajzsozod, mint állat. Jó? Te kutya. Kutya. Te arra mész rá. És vonyítasz, mint állat. Oké, te. Te arra fogsz menni, és te pedig... Na go. Kutya, őt. Te ő rá mész és lősz. Nagyon jó. Hát én is ready vagyok, csak annyira nem, mint te. Na. Közben gyűjtögetünk.
Oké, kutya. Nem sok, de valamennyi. Ez az-e. I shall do it. It is begun. Jók vagyunk, mehetünk. Na, van 3 pontunk. Go. Szóval elfoglalták a tornyot. Úgyhogy hát ez fájni fog. Teli van minden évhatyakkal. Na szóval a helyzet a következő. Így csapda. Ez fájt. Oké. Kutya, te arra mész, és te... Valaki van arra is, az a baj, hogy nem látom. Hello, Viktor. Minden oké, minden oké. Kutya megvan. Oké, akkor a karakterre kell. A csatában nem lehet. As you say. Pakoljunk. Ez nehéz lesz. Egyébként köszönöm, minden rendben van, Viktor. Minden oké, minden oké. Jó ez a játék, szeretem is. 1000 éve nem játszottam vele, úgyhogy most örülök, hogy lehet. Hát kár érte. Inventory.
Megyünk is tovább. Hú, többfelé is lehet menni, próbáljuk erre. Kezdjük itt. Oké, kutya, te neki szaladsz. Oké, te pajzscsapással neki szaladsz. Te pedig majd fedezed őket, így. Ja, hogy itt még vannak? Ó, hát hello. Oké. Csapkod meg, kutya. Te neked, ő lesz a dolgod. És te pedig, hát bejössz ide. Hú, mögötte még kettő. Ez így nehéz lesz. Oké. Neki már nincs sok hátra. Inkább velük foglalkoz. Inkább veled. Jó. Veled, Mizu. Melletted meg elszaladnak, mi? Ez az. Adj neki. Ott bajok vannak. Vigyázz, gyors egyet. Kutya intézi, varázsló intézi, azzal nincsen baj. Éppen hogy túlélték. As you say. It shall be done. Very well. Oké, nézzünk körbe. 2 íjász, meg 2 csorlak. Oké. Te rámész arra. Te a lépcsőnállóhoz mész, és lecsapod a pajzsal. Oké, te pedig... Jó, előbb a varázsló. Az íjászra. És te pedig beszaladsz ide. Oké. Te mész az íjászra és lecsapod pajzsal. Oké, te lősz arra és... mintha nem lenne volna. Kutya, azt te miért engeded el? Haló. Azért. Mehetsz arra. Tök jó. Nézzük, van-e valami cucc még itt? Ó, van. Még egy lezárt láda, hát köszi.
Megyünk a következő szintre. Very well. Fel kell jutnunk a torony tetejére. What are these darkspawn doing ahead of the rest of the horde? There wasn't supposed to be any resistance here. Hey, you're right. I guess there is a silver lining here if you think about it. Ennyi. Ezért panaszkodott, hogy nem harcolhat. Most harcolhat. Jaj, mintha nem lenne holnap. Logain will be waiting for the signal. Na, go. Sokan vannak. Oké, kezdjünk azzal, hogy azt föllököd. Te rámész arra. Te pajzscsapással neki mész annak, és te pedig... Várjál, nem. Te pajzscsapással neki mész annak. Jó, és akkor, ha senki nem lesz előtted, oké. Feltüzeltük őket. Jó. Oké, kutya, mehetsz a csesznyére. Te... Azaz, nagyon jó. Te pedig őt szedjük. Kapja, kapja. Alistair. Meghalt, jó. Kutya. Oké, mehetsz a szélsőre, te iszol egyet. Nagyon jó. Go, go, go. Azt kell, hogy mondjam, hogy a varázsló az iszonyúan jó. A varázsló nélkül nem tudom, mit kezdtünk volna. As you wish. Ezt a rengeteg ellenséges katonát itt legalább le tudjuk nyomni. Van esélyünk rá. Very well. Jó, mielőtt tovább megyünk, benézzünk oda a szobába. Hát, ha van valami cucc. Semmi. Ó, nem teljesen. Egy zárt láda, amit nem tudok kinyitni. Az baj. Csapd le pajzsot. Oké. Őt csapd le pajzsot. Oké. Fuss rá arra.
vágd le. Kutya, maradsz ezen. Varázsló meg varázsló. Nem az ajtó. Ez az. Hát őt tűzbe hoztam, úgy nézem. Támadhatod? Te hogy állsz? Nem állsz túl jól. You need help? I shall do it. Nincs elég. Hát az baj. Nincs elég italunk. Gyógyfőzetekből bajunk van. Oké, mindenki jól van. A varázsló pedig iszik egy italt, mert... Nagyon jó. Loghain better be ready to charge as soon as we light the signal. The king is depending on us. Very well. Megy neki. Hát majd a többit meglátjuk később. Ó, hárman jöttek, gondoltam. Pajzscsapás erre. Pajzscsapás, a kutya pedig rámegy arra, az tök jó lesz. Nem féltem. Elállják az utat? Az baj. Most van jó helyen. Na figyelj. Arra. Kutya, intézkedj. Oké, és arra menj. Jó. Na. Ennyit számít a varázsló. Úristen, nagyon sokat. It is begun. Van valami láda, csomag, semmi. Akkor tovább. It shall be done. Here! There is no glory in bloodshed!
over there. The hound. Hol lehet kiengedni a kutyákat? Ott. Ez az! Nagyon jó. Mit művelnek a kutyák? Jaj, ez csodálatos volt. Azt kell, hogy mondjam. Úristen. Na. Mehetünk tovább. Várjatok, van egy ötletem. Vissza mindenki. Hát én felhasználom a kutyákat. Én felhasználom a kutyákat. Ha már egyszer ennyien vannak. Ez nagyon jó. Oda nézzetek! Úristen, mit művelnek azok! Azt szétkapják őket. This is it! This is it. Igen. Ezek mennek tovább. Nincs megállás, nincs kegyelem. Ennyi? Mindenki meghalt? Na, megnézzük. Úristen, ez nagyon jó volt. It is begun. Ebben a játékban, amit a kutyák művelnek, az kegyetlen. Wow, na gyertek. Itt egy láda. As you say. Itt is egy láda. Nagyon jó. Gyűjtjük a cuccokat, gyűjtjük. Oké. Na, és akkor mehetünk tovább. Úgy, menjetek le. It shall be done. Best be wary. No quarter shall be given. Very well. Mit lát a kutya? Semmit. Egy hosszú kard. Aztán mehetünk a következő szintre. Vagyis...
Azt majd csak legközelebb. Már ennyi volt, fiúk, lányok. Én végtelenül élveztem. Úristen, hát ez a játék még mindig nagyon jó. Remélem, ti is legalább annyira élveztétek ezt a játékot, mint én. El is mentem. Így mi. 3. szín.